Sok szeretettel köszöntök mindenkit itt csütörtök este a Tan Kapuja Buddhista Főiskolán. Örülök, hogy ilyen szép számban összegyűltünk. Welcome everyone on this Thursday evening at the Dharma-gate Buddhist College. I'm really happy that we have a nice big gathering here tonight. Külön köszöntöm vendégeinket, Karma Phunthsót, a ma esti előadónkat. A special welcome to Karma Phunthso, the lecturer speaker tonight. He will be introduced properly. Majd mindjárt az ő bemutatása is megtörténik. Szeretném köszönteni Csadra urat, szintén a Cambridge-i Alapítványtól. I would also like to welcome Csadra from the Buddha Foundation as well. It's a real privilege for us that you are here with Karma Phunthso. Thank you so much for coming. Nagy megtiszteltetés a számunkra, hogy ő is tiszteletét teszi a ma este folyamán. És hát külön köszönteném Balcsicsák Zoltánt, a Magyar-Bhutáni Baráti Társaság elnökét, aki a mai este szervezésében és megvalósításában, egyáltalán az ötlet felvetésében oroszlán részt vállalt. I would also like to greet especially Zoltán Balcsicsák, the president of the Hungarian-Bhutanese Society, who initiated this meeting and this lecture tonight and took a large role in making it happen. És nagyon szépen köszönjük Zoltánnak, és hát köszöntöm Csász Zoltánt is, a főiskola oktatási rektor helyettesét, az egyház igazgatóját, aki a tolmácsolásban vesz segítségünket. I would also like to welcome Zoltán Cseh, Deputy Rector of Dharma-gate Buddhist College and the Director of Dharma-gate Buddhist Church, who is going to help us with very important interpretation. Hopefully. Úgyhogy előtt szeretném felkérni Balcsicsák Zoltánt, hogy mutassa be a vendégünket és az ő munkásságát. I would like to invite Zoltán Balcsicsák to introduce our guest tonight and your distinguished work and extensive work of the past few decades. Zoltán. But before you introduce each other, then also I would like to introduce Gábor Kársai, who is the rector. I know that to get introduced. Tudnád neki suttani nagyjából, mert úgyis tudjuk jól beszélni. I'm going to talk about this. I don't want to say it in English as well. Nagyon szépen köszönöm, nagyon szépen köszönöm, meg nagyon örülünk, hogy itt vagytok, és egyáltalán ennek a fantasztikus helynek mindig jó ide jönni, mert igazából a Magyar-Bhutáni Baráti Társaság 2011-ben indult, és Karma Phunthso volt az, aki elindította. Nem tudom, hogy volt-e olyan, aki ott volt az eltén 200 ember között akkor, talán Gergely, szerintem te ott voltál. Tehát akkor jött először ide, és azóta nem is jött vissza. Tehát nagyon örülünk, hogy ismét itt van. Én nem szeretném őt úgy bemutatni, tehát amit róla érdemes tudni, hivatalosan azt megtaláljátok a neten, mert nem akarnék ezzel időt húzni, de igazából Karma és az akkori felesége okán voltam én először Bhutánban. Hát ővelük Londonban találkoztam, és így kerültem ki a Cambridge-i Alapítványhoz 2011-ben, és 2011. szeptemberében pedig eljött Karma, és elindítottuk a társaságot. És az első társasági események itt zajlottak. Tehát az új épület, akkor még egy régi épület, ott volt egy konyha, és ott főztünk Losszára, bhutáni lány jött el Bécsből. És ugye értelemszerűen Karma lett a tiszteletbeli tagunk, és azt kell, hogy mondjam, hogy barátom lett Karma, és ahányszor Bhutánban voltam, ugye akkor mindig sikerült, akkor találkozunk, beszélünk. Amiért én szeretem őt, és nagyon tisztelem, az az, hogy egyszerre keleti, nyugati, egyfajta jó értelmű kétlaki ember, egyszerre világi és egyházi, egyszerre spirituális és tudományos. Tehát egy nagyon érdekesen összegyúrt hibrid figura, akiből nagyon kevés van. Nagyon kevés van, mert ugye vannak lámák,
a másik oldalon vannak tudományos kutatók, és most szerencsém volt 3 napos elvonulásra lenni vele, és ez a számomra fantasztikus benne, hogy bemutat egy rituálét, kántál, és utána elmagyarázza neked, hogy mi az. Meg tudod kérdezni, és el tudja mondani. És ez a kétlakisága, ez átüt az egész munkásságán. Ő ugye 12 évig tanult különböző hagyományok, különböző kolostoraiban, Bhután, India, hogy apát legyen. És az is lett, épp meséltem múltkor, hogy először egy női szerzetesekkel egy olyan kolostorba került, ahol Tibetből menekült női szerzetesek voltak. És ez egy nagyon komoly mentális megterhelés is volt neki, ugyanakkor egy óriási emberformáló, tanítóformáló dolog. És ezután 12 év után úgy döntött, hogy mégsem szerzetes lesz, nem viszi tovább ezt az utat, nem ezt az utat járja tovább, hanem elment Oxfordba, és ott doktorált, és lett belőle ma is, ugye mai napig elismert szakembere a tibeti, himalájai buddhizmusnak, kultúrának és azon belül is Bhutánnak. És ő írta az első olyan könyvet, ami Bhután történetét foglalja össze angolul. Tehát ilyen nem volt még soha, néhány éve ő írta ezt a könyvet, és ezt nagyon belegszívvel ajánlom nektek, hogyha kezetekbe kerül bármi, vagy mindent, amit tudni akartok, Bhutánban benne van. Hozhatnék. Ritánál látható a könyv. Rita el is hozta. Nagyon szépen köszönjük, akkor itt a könyv. Tehát nem húzva tovább az időt, nagyon nagy öröm, hogy most ő eljött ide, mert múlt héten itt volt a Bhután társaságok találkozója, van ilyen is, a Bhután társaságok összejönnek, és ő volt az egyik vendégünk. És nagyon örültem, hogy Gábor, Zoli alkalmat adtak arra, hogy Karma ma itt legyen, és megoszta veletek azt, ami most már jó ideje dolgozik, és szerintem fog is még sokáig, a Buddha-természet. Erről fog már beszélni, és hát hallgassátok sok szeretettel. Thank you very much, Gabor. Thank you, Zoli, and also Zoli here. But before we begin, why don't we cultivate the altruistic intention that this session and whatever we do is beneficial to both ourselves and all the sentient beings. Hát köszönöm szépen Gábornak, és köszönöm szépen a két Zolinak, hogy itt lehetek, és mielőtt kezdődne a tanítás, előtte mindenképpen a hagyományos módon a bodhicitta kifejlesztését fogjuk kezdeni, hiszen ezzel a tanítással mind a lények javát, mind pedig a saját javunkat szolgáljuk. So I have been in Budapest in 2011, and I heard about the Dharma Gate University here. 2011-ben voltam először, és megelőzőleg Budapesten, és akkor már hallottam a Tan Kapujáról, Tan Kapuja Főiskoláról. Since then the name came back again and again, and few days ago I also could listen to Gabor talking about how it started and what it is doing today. Hát évek alatt mindig visszatért ez a név újra és újra, és néhány nappal ezelőtt Gábor, ugye a rektorunkat hallhatta, amint elmesélte a főiskola egyház történetét. And finally it is so great to be here with you. I am convinced it truly exists. És végül ez most egy fantasztikus dolog, hogy eljutottam ide, mert most már kiderült, hogy ez tényleg létezik, fizikailag is. But not to go against the Buddha and his
followers truly exist in a dreamlike state. És hogy nem menjünk ellene a Buddha követőinek az, hogy valóban létezik, ezt úgy értjük, hogy álomszerűen létezik. Now, as Zoli was mentioning, work on Bhutan and Buddhism, and in fact, in the late 90s, when I was studying at Oxford, I had the privilege of meeting Hungarian colleagues like Gergely, also working on Buddhism, and have known about the rich heritage you have in Buddhist and Asian, particularly Himalayan studies. És a 90-es években kezdtem el tanulni az Oxford Egyetemen, ahogy azt az Zoli már említette is, és akkor találkoztam például Gergellyel, Hidas Gergővel, aki szintén ott tanult, és ő is, ugye, ahogy én is, a buddhizmusnak a kimerítetlen kincses tárát kutatjuk. A magam részéről engem ugye a buddhizmus kutatása, valamint Bhután kutatása az, ami érdekel. Since my Oxford days, I've also worked quite a lot on Bhutan and its history and culture. But today, I want to share with you my work in the last 3 years on Buddha nature. És azóta is engem a Bhután kultúrája és története az foglalkoztat és kutatásaimnak a legfőbb tárgyát képviseli, de most mégis inkább veletek egy olyan témát osztanék meg, amin 3 éve dolgozom, és ez nem más, mint a Buddha-természet. I consider myself a humble academic, but more recently I decided actually I should consider myself a practical academic. So I will be sharing today an academic work will also be about practical applications in our real life. Úgyhogy nagyon sokáig magamat egy ilyen szerény akademikusnak gondoltam, de most már praktadémikusnak gondolom, tehát ez a practical academic, tehát hogy gyakorló és akademikus, úgyhogy ebből a szempontból én a Buddha-természetről akadémikus módon is fogok beszélni, de a gyakorlati alkalmazás szempontjából is. And I would like to begin with this question behind me. Can all of you see the slide? Because maybe I'm standing in between. Mindenki látja a szlájdot? Yes. Úgyhogy az első kérdésünk az ez, ami a képernyőn is van, hogy az emberek azok vajon jók, rosszak, semlegesek természetük alapján, vagy a természetük szerint. So most of you are members of the Buddhist community here, so you already have answers. But if you have newcomers to the field, how many of you think we are good by nature? Úgyhogy a legtöbbünk az ugye buddhista háttérrel rendelkezik, mi nagyjából tudjuk a választ, de aki nem buddhista alapokkal rendelkezik, hányatok gondolja azt, hogy nekünk a természetünk a jóság? So, good by nature, hands up. Goodbye, nature. Very few hands up. Nagyon kevés. Bad? Rossz, tehát mi rosszak vagyunk a természetünk szerint, vagy ez a természetünk, hogy rosszak vagyunk. Oh. Neutral? Semleges. Some hands are not going up, so they don't have a view. Ugye nem voltak kezek, akik sehol nem emelkedtek fel, úgyhogy ők úgy gondolják, hogy egyik sem. But I think this question is important because it has many social, political, economic implications. If we believe that we are good by nature, and for instance, I forget my wallet in a grocery store, I will be much less worried because I will trust people as being good by nature. Tehát, hogy azért ennek a kérdésnek azért elég komoly lenyomata van mind a társadalmi, meg mind akár a hétköznapi életünk szempontjából is, hiszen hogyha én úgy gondolom, hogy az emberi természete szerint jó, akkor, hogyha elmegyek vásárolni, akkor nyugodtan ott hagyhatom, leteltem a pénztárcámat, mert tudom, hogy az emberi természet jó, és ott is lesz. If we have such understanding of people being good by nature, we may actually invest less in policing because there will be less crime or expectation of less crime. We may invest less in judiciary systems. I think there are a lot of implications on how we view
other human beings. It's good, bad or neutral. Hiszen, hogyha társadalmi szinten is azt feltételezzük, hogy az emberi természet az alapvetően jó, akkor természetesen például a bűnüldözés, a bűnmegelőzésre is, vagy akár a bírói, vagy a végrehajtási rendszerre is kevesebb hangsúlyt kell fektetni. Unfortunately, in our times, there is this worry that we have a strong negativity bias. We are biased towards negative things. So I may enjoy good health for 40 years, 50 years of my life actually. And if I'm ill for 1 or 2 years, I would consider my life as being with bad health. So if I have one toothache, my whole health, the rest of the body may be well, but I think I have a bad health. The same happens with people. If there are 10 thieves in this area in Budapest, we think the society here is really going downhill. Úgyhogy szerencsétlenségünkre a jelenlegi idők mégis azt mutatják, hogy az emberi természet az alapvetően rossz lenne, de ez egy olyan fajta nézet, ami következett abból is, ami például, hogyha valami fájdalmunk van, akkor úgy azt gondoljuk, hogy az egész test rosszul van. Tehát ugyanúgy, hogyha például itt 10 tolvaj van Budapesten, akkor gondolhatjuk azt, hogy mindenki tolvaj, tehát egy ilyen típusú helyzettel állunk most is szemben. So, on the whole, we have this thinking that the world is wicked. It's a wicked world that we live in, wicked world syndrome. And we don't trust people. People also have very poor self-esteem, don't trust themselves. And then there is also, as a result, thinking that one is greater than the other, supremacist, racist thinking. Úgyhogy a világunk jelen pillanatban úgy néz ki, hogy nagyon kicsi a bizalom, nagyon kevésbé bízunk saját magunkban, az önbizalom is elég alacsony szinten van, és ezért nagyon kevésbé bízunk másokban, és ugye úgy érezzük, hogy ez az egész világ, ez tulajdonképpen rossz, amiben élünk. És hogy emiatt ugye mindenféle föntlentek vannak, pozícióharcok vannak, rasszizmus van, és a többi. So for past few years I've been working for this foundation called Chandra Foundation on Buddha nature, to really lift our spirits through the good news of how we human beings are good by nature, that we are Buddhas in nature. Úgyhogy az megelőző 3 évben én a Csadra Alapítványnál, a Csadra Foundationnál dolgoztam, méghozzá a Buddha-természeten, tehát annak az összeállításán, és pontosan abból a célból, hogy bemutassam, hogy az emberi természet alapvetően jó. Tehát, hogy minden ember valójában belül a Buddha-természettel bír. And the fact that we also sometimes want the society to be free from crimes, our health to be free from any illnesses and problems, that wish for a full, complete sort of well-being, is an indication that we are by nature somebody wanting well-being and good. És ugye ennek az a célja, hogyha ezt felismerjük, akkor ilyen értelemben elindulunk egy olyan úton, ahol a testünk is ugye a betegségtől mentes lesz, ugye a társadalmunk az mentes lesz a mindenféle vétkektől, bűnöktől, és tulajdonképpen jóléti irányba indulunk. So not just human beings. What do you think? Do dogs have Buddha nature and good nature? Most egy kicsit bővítsük a kört az emberi világról. Például szerintetek a kutyáknak van-e Buddha természetük? In fact, they have better nature. So all sentient beings that the Buddha has taught, or Buddhist masters later have certainly taught, have the good nature. Their nature is good. Tehát a Buddha és a nagymesterek tanítása szerint az összes érző lény eredendően jó, tehát mindegyik rendelkezik a jó vagy a Buddha természettel. But then when we think about what is our nature, what really makes us, who am I? In our sort of normal world, it's often the body that is representing us, that is really our identity. That's why we have passports and ID cards with our picture.
Or it is our voice. We may hear somebody talking and say, oh, Zoltan is in that room. So we often associate with the physical and verbal parts of us. Viszont nagyon sokszor, hogyha feltesszük azt a kérdést, hogy akkor végső soron kik is vagyunk, hiszen itt ugye pont a természetünkről van szó, akkor a legtöbb esetben ugye a testre gondolunk, és hogyha megnézzük a személyigazolványt, például útlevelet, akkor benne van a fényképünk, tehát tulajdonképpen mondhatnánk azt, hogy mi a testünkkel vagyunk azonosak. Aztán vannak olyan helyek, ahol meg például a hangról azonosítjuk be a másikat, hogy halljuk valaki a hangját, ismerősök, akkor ő itt van. But then those forms of identity markers actually change in our life. We go from a baby's body to aging body. The physical body doesn't remain the same. It can't be the true sort of nature we are with. Similarly with the voice. So the question often is maybe the real identity, the real nature is in our consciousness or the mind. Viszont, hogyha megnézzük a testi formánkat, akkor az a születésünktől fogva a halálunkig folyamatosan változik. Tehát akkor hogyan tudnánk azonosítani saját magunkat egy ilyen változó, folyamatosan megváltozó formával. Ugyanilyen módon a hangunk is változik, hogy a gyerekkori hangunkat nézzük, vagy a mostani, tehát hogyan tudnánk végső soron azonosítani magunkat ezzel. Úgyhogy ezért marad az, hogy a valódi azonosság az a tudat és a tudatnak a természetében keresendő. So, looking at the mind, many philosophers like René Descartes here in the West, concluded, I think, therefore I am. Cogito ergo sum, associating the I, the person, with the mental factor, the power of the mind. Úgyhogy ha például olyan nyugati filozófusokat tekintünk, mint René Descartes, ugye ezt az identifikációt, az azonosságot, ezt ő úgy fogalmazta meg, hogy cogito ergo sum, tehát így gondolkodom, tehát vagyok, ami azt jelenti, hogy ő a mentalitással ragadta meg a lényünknek a gyökerét. And Buddhists on the whole has also looked at consciousness as one that migrates from one life to the other and forms a continuum, a more constant stream that is the person's identity. But if you look at again the ordinary thoughts and emotions we have, they are very, very impermanent and fleeting. So what I thought this morning is quite different from what I would be thinking now, and it will again change tomorrow. So they again become very unreliable factors of our identity or nature. Tehát akkor nézzük meg ugye a tudatot, a buddhizmus is beszél erről, hogy a tudatosságnak van egy olyan formája, ami folytonos, tehát ami úgy mondják, hogy egyik életről a másikra is vándorol vagy fennmarad. Viszont általában, ha hétköznapi tudatállapotainkat megfigyeljük, akkor azok a gondolatok vagy azok az érzések, amik a tudatunkban felmerülnek, azok rendkívül megbízhatatlanok, és amit én reggel gondoltam, este már lehet, hogy az ellenkezőjét gondolom. Amit éreztem, már rég nincs. Tehát, hogy egy nagyon megbízhatatlan ilyen azonosítási vagy identifikációs probléma, hogy hogyan találjuk meg azt a bizonyos én, vagy azt a bizonyos, amivel azonosak vagyunk a tudatunkban. And in search of such nature that is consistent in us, that defines us, a lot of Buddhist thinkers have concluded it's not the temporary thoughts and emotions, but rather the intrinsic nature of mind that is what they call luminous, meaning conscious, aware, and always open and free, that becomes the true nature of sentient beings. Úgyhogy ezért azok a buddhista tudósok és tanítók, gyakorlók, akik a tudatnak vagy a mélyebb tudatnak a mélyebb rétegével foglalkoznak, azt mondják, hogy nyilván nem találhatjuk meg ezt a fajta forrást a változó gondolatok és ugye a mulandó érzelmeknek a területén, hanem a tudatnak a természetében találjuk meg, amely eredendően bennünk létező tudati természet, és amelyet úgy szoktak leírni, hogy ragyogó természet, vagy pedig a folytonos tudatosság, vagy pedig amely szabad minden körülménytől. And if we look at the Buddhist scriptures, this is one of the earliest mention of the luminous nature, the nature that the Buddhists would consider our true nature, the nature of sentient beings.
Úgyhogy ha megnézitek, akkor az Anguttara Nikájában ez a részlet az, ami talán a legrégebbi olyan szövegforrás, ahol a Buddha a tudatnak a végső természetéről, a ragyogó világosság természetéről ír, amelyben ugye azt mondja, hogy ez a végső természetünk. So, according to Anguttara Nikaya and many other scriptures in the subsequent centuries, our true nature is the luminous, undefiled free mind, which has then around it, on the surface, outside of it, these adventitious defilements that obscure the true nature. Úgyhogy mind az Anguttara Nikája, mind pedig más szövegekben ugye a valódi természetünket úgy írja le, hogy ez a világosság természete, mely mindenfajta szennyeződéstől mentes, tehát önmagától ez egy tiszta állapot, és amelyet azért nem tapasztalunk, mert a tudatunkban különféle szennyeződések, fájtlak találhatók. So the ordinary people or beings in the world don't understand this true nature, and therefore they also do not see the development of their mind, whereas the people who are on the right spiritual path, they understand this true nature, and that's how they can develop the power of their mind and become enlightened. This is what you see in this sutra. És amit ebben a szutrában megtaláltuk, az tulajdonképpen hogy a hétköznapi ember és a gyakorló közötti különbségtétel, hiszen azt mondja, hogy a hétköznapi ember nem érti, hogy a tudatnak a végső természete ez a világosság természet, akadályoktól mentes természet, és éppen ezért nem is tud rálépni arra az ösvényre, ahol a tudatnak a különféle kvalitásait képes fejleszteni, míg ugye egy gyakorló, aki megérti, hogy a tudatnak ez a végső természete, az rálép az ösvényre, és valóban meg is valósítja azokat a kvalitásokat, megvalósítja a saját tudatnak a természetét. The Anguttara Nikaya that we saw represents a scripture from early Buddhism, and then coming down to Mahayana Buddhism, which started to develop around the Christian era. We have the Prajnaparamita, perfection of wisdom, in 8,000 verses, which states again that mind is actually empty of mind, mind is by nature luminous. És aztán ugye a korai buddhizmus, ez egy Theravada szöveg volt a Anguttara Nikájából, hogyha onnan átevezünk a Mahayana buddhizmusnak az irodalmába, amely ugye a Krisztus korában kezdett el ugye kibontakozni, akkor például azt találjuk a 8000 soros Prajnaparamita szutrában, hogy az a tudat, az nem az a tudat, de a valódi tudat az, amelyik a természeténél fogva ragyogás vagy világosság. So mind is not mind in that it's not the kind of dualistic, conceptual thought that we think of, but there is in its core a luminous, very lucid awareness. Úgyhogy mi az, hogy nem az a tudat, nem az a tudat? Hát az a tudat, ami ugye a hétköznapi tudat, ami a kettősségek szennyeződésével terhelt tudat, az nem a végső tudatunk, de a végső tudatunk az, amelynek a természete a ragyogó világosság. And after the Prajnaparamita Sutra we saw, many other sutras also came into existence, to surface, and these sutras became known as the sutras teaching Tathagata Garba, the Buddha nature. Úgyhogy nagyon sok szutra, főleg a Mahayana irodalomban az beszél a végső természetünkről, és van egy olyan szöveg csoport, amelynek ugye az a jellegzetesség, hogy a Tathagata természet, a tudat végső természetről, a Buddha természetről szól, tehát egy szövegcsoport. There are many sutras teaching Buddha nature and what are considered as definitive teachings by Tibetan scholars. Some count 10, others count more, and they also differ in terms of which sutras they count. This is just a rough list. Modern scholars have often argued that the Mahaparinirvana Sutra you see and the Tathagata Garba Sutra would be perhaps the earliest sutras talking about Buddha nature. Úgyhogy nagyon sok szutra az ebbe a csoportba tartozik. Ugye láttok itt tulajdonképpen egy sort, amire ugye nem egy teljes sor. Ezek közül ugye tehát azt mondják egyes
tanítók vagy tudósok, hogy 10 Tathagata Karma Sutra van, amely a végső, tehát amit a végső tanításhoz, a definitív végső tanításhoz kapcsolnak, ahhoz tartoznak. Mások azt mondják, hogy több van, és ugye a mai modern kutatások szerint a Mahaparinirvana Sutra és a Tathagata Karma Sutra az, amely ezek közül a legkorábbi. And these sutras talk about Buddha nature in so many different ways, using different terminologies. And these are some of the words you find, terms you find used in the sutras referring to the true nature, the Buddha nature that is present in all sentient beings. Ezekben a szutrákban nagyon sokfajta leírását találjuk a Buddha-természetnek, hanem nagyon sok ilyen terminusát is, tehát olyan szakifejezését, amelyek közül itt egy listát láttok, amelyek mind-mind a Buddha-természetre utal. So we already came across the term Prabhasvara, luminosity or clear light. Ugye az első területen a Prabhasvarát, azt látjátok, az a világosság, ugye a tiszta fény, tudata. And then we have also the term Gotra, which normally means refers to family and clans, but I like to translate it as our spiritual gene. Tehát, hogy Gotra, ami ugye családot jelent eredendően, de én a spirituális génnek fordítanám. Then Dhatu, which refers to the basic element that we are made of. Vagy a Dhatu, ami a legalapvető elemről szól, amiből mi vagyunk. And Tathagata Garbha, Sugata Garbha, referring to the womb of the Buddha or essence, heart of the Buddha. A Tathagata Garbha vagy a Sugata Garbha az a buddhaságnak a szíve, lényege, vagy pedig úgyis maga a Garbha az mélyhet is jelent, amiből létrejön. And also Tathata, referring to the reality, the thatness, the as it isness of sentient beings. A Tathata, amely tulajdonképpen olyanságot jelent, ami ugye ennek a természetnek a önmagásságát, olyanságára utal. And then Dharmakaya, particularly referring to the Buddha nature that is fully developed after all the obscuration has been removed. És aztán ott van a Dharmakaya, ami leginkább arra utal, amikor eléri valaki azt, hogy a tudat az mindenfajta szennyeződéstől, elhomályosodástól megtisztul, és az igazságtestnek is nevezik, tehát az ugye a beteljesedett Buddha természet a Dharmakaya. And then as we move to Chinese sources and Tibetan sources, translations of Buddha nature into these languages, you have Ho-Xing, which is, I think, the source from which we got the English term Buddha nature. És aztán, ha megyünk tovább, ugye a kínai írások irányába, akkor ugye a Ho az Buddhát jelent, a Xing pedig természetet jelent, és hogy valószínűsítető maga a nyugati Buddha természet kifejezés, ez ugye ebből ered. And you, in Tibetan, also has terms, especially in the context of Vajrayana, referring to Buddha nature as the ground or shi. Aztán azt mondom, hogy a tibeti terminológiai rendszerben a shi, ami alapot jelent, ez főleg a Vajrayana szövegekben jelenik meg, mint a Buddha természetnek a szava. And Nyuksem, your innate or inborn mind, the co-emergent wisdom, Tenchikepi, and also Semnyit, nature of the mind, Rigpa, awareness, particularly in the context of Dzogchen, how all these terms actually refer to Buddha nature. És ez van a nyugszem, ami azt jelenti, hogy a szem a tudatot jelent, nyug pedig az, hogy önmagában benne lévő, önmagában lévő tudat. Aztán van a Lanchik Jese, ami azt jelenti, hogy a önmagából született bölcsesség. Ugye önmagából született bölcsességként is fordítják, Szemnyid, az pedig ugye a természet a tudatnak, tehát a tudat természete, és aztán a Dzogchen szövegekben pedig Rigpaként találjuk, ami pedig a tudatosságot jelenti. So if we look at, for instance, the Mahaparinirvana Sutra, it talks about how Chunda, the last disciple of the Buddha, is being consoled by the Buddha not to mourn his death. And you can see how in the early form of Buddhism, Buddha entering Nirvana is really to be blown out. The flames of desire has now been extinguished and you enter Nirvana, which is like a total blowing out of existence.
Ugye itt például a Manaparinirvana szutrában azt a lényegében ugye azt a részt látjuk, ahol ugye Csunda, aki a Bhuthának az utolsó tanítványa volt, lévén egyébként ő ajánlotta fel ugye azt az ételt, ami a mérgezést okozta, azon siránkozik, hogy a Buddha elhagyja ezt a világot és megszűnik. És ugye ezekben a szutrákban még ugye úgy gondolták, hogy a Buddhának az egész lénye, a maga a jelenlét, a dicsőség, stb., hogy a nirvánába lépéssel megszűnik. So the Buddha tells in this sutra, Chunda not to think of the Tathagata, the Buddha being sort of extinguished, rather to see that the Buddha, even after Nibbana, is like Mount Sumeru, that the Buddha will continue experiencing supreme bliss, that the Buddha is almost like a sort of an adamantine, an eternal spirit that will continue to exist and not stop existing, as one would understand in the early sutras. Úgyhogy ebben a szutrában azt találjuk, hogy a Buddha kiigazítja Csundát, hogy ne így gondolkodjon, tehát ne gondolja azt, hogy a Buddha a parinirvánája után megszűnik létezni, hanem elmondja, hogy olyan, mint a Sumeru-hegy, hogy lerombolhatatlan, megszüntethetetlen, tehát tulajdonképpen elmondja, hogy ő egy folytonos létezésben van, tehát mint Buddha nem szűnik meg létezni a parinirvánával. So you can see a shift from understanding the Buddha's Nibbana as total negation of things to something about Buddha's Nibbana being more existent, eternal, being blissful. Úgyhogy lehet látni egy ilyen átmenetet ugye a felfogásban, hogy a Buddhának a távozása az mint egy ilyen kioltódás, egy vég állapotából. A későbbi szutrákban már a Buddhának a nirvánáját, azt úgy, vagy parinirvánát úgy ábrázolják, mint hogyha ez az öröklétnek lenne tulajdonképpen csak egy ilyen megjelenése vagy állomás, egy gyönyörteli, ugye blissful, gyönyörteli öröm állapotában lévő folytonos létezésnek egy állomása lenne csak. So then, after Mahaparinirvana Sutra teaches this, you have the Tathagata Garba explaining it even further, how our Buddha nature is actually in us, obscured by defilements, using 9 different similes. Úgyhogy megyünk tovább, ugye a Sutra után a Tathagata Garba Sutrában azt találjuk, hogy még tovább finomodik ugye ez, hogy a Buddha-természetnek a különféle kvalitásai. Itt ugye azt mondja el, hogy a Buddha-természet az milyen módon van szennyezve, milyen elhomályosulások vannak, és erre 9 féle hasonlatot hoz. The first analogy is of a Buddha statue being stuck in a very dirty, old, muddy lotus that you don't see, but if you open the lotus, you can see the Buddha. Az első az azt mondja, hogy egy sáros, koszos, piszkos lótuszban rejtezik ugye a Buddhának, de hogyha az kinyílna, akkor látnánk, hogy ott van a Buddha. The second example is of honey being covered by bees, that there is a sweet honey inside these harmful bees. És a második az az, hogy ugye egy méh kas, ahol a méhek körbeveszik a mézet, tehát hogy megint ott van ugye a lényeg, de nem látjuk, mert csak a méheket látjuk. The third example is of a seed, of something like rice being covered in the husk, that you have to remove the husk to really enjoy and see. Vagy a másik pedig, hogy a mag az hogyan van ugye a héjában benne, hogy nem látjuk magát a magot, mert ahhoz ki kéne nyitnunk. Then you have the analogy of gold being in a garbage, in an excrement. Ugye a másik az pedig, hogy egy arany darab hogy is hívják unkban? Szemétben, de ugye itt azt írja, hogy a kakában. An example of how a treasure exists under the house of a very poor person. So worldly people, ordinary sentient beings, are considered to be this very poor person who is totally unaware of the hidden gold, hidden treasure under their floor. Az ötödik pedig arról szól, hogy olyan ez a Buddha-természet, mint amikor egy szegény ember ház alatt egy nagy kincses kamra van, és ugye úgy gondolják, hogy mi hétköznapi emberek ilyenek vagyunk, hogy egy ilyen szegénységben élve, tudati szegénységben élünk, miközben nem tudjuk, hogy ott van a házunk alatt maga a kincs. Then you have the example of how a tiny mango seed has this capacity to grow into this magnificent tree.
Vagy ugye a hatodik az arról szól, hogy ez ugye inkább a képességéről szól a Buddha-természetnek, hogy mint olyan, mint az apró mangó mag, amely, hogyha kellő körülmények vannak, akkor egy hatalmas mangófává tud kinőni. And the sutra also talks about how somebody would travel with a very precious Buddha statue wrapped in a rag, in a dirty cloth, and then forgets it's left in the forest, and most people who pass by don't recognize it. But if you get rid of the rag, you discover this really precious statue. A következő pedig azt mondja, hogy olyan ez, mint amikor egy rongyokba csomagolt nagyon értékes Buddha szobor, amit hogyha például valaki kitesz egy erdőben, akkor mindenki el fog mellette menni, mert senki nem tudja, hogy valójában a rongyok milyen kincset rejtenek. The eighth example is of a very poor woman in misery, but who is about to give birth to the universal monarch. How there is this powerful nature of the universal Chakravartin in her womb, but she doesn't realize it. Vagy pedig a nyolcadik pedig arról szól, hogy hasonlatos ez ahhoz, mint amikor egy nagyon szegény nő állapotos, és a méhében egy Chakravartint, egy világuralkodó királyt hordoz, de nem tudja. And the last is example used of a statue being covered in clay until you crack the clay cover and get rid of it, you don't see the statue in it. Az utolsó pedig arról szól, hogy egy nagyon értékes szobor, aranyszobor az, hogyha agyaggal van bevonva, akkor addig nem tudjuk, hogy mit rejt, amíg azt valahogy le nem hasítjuk, le nem repedeztetjük róla. So you see the Tathagata Garbha Sutras starting from about the 2nd century teaching that there is a pure, perfect Buddha nature in all sentient beings. And through that what you can see actually is a shift from how you view yourself, how sentient beings view themselves. In early Buddhism you have the viparyasa or misconception to view the body as pure would be a misconception because your body is seen to be very impure. It would be seen as a misconception to think that the worldly life is blissful because we are full of dissatisfaction and suffering. It would be a misconception to think things are permanent because things change constantly, and to see things having some existence as a self because things are without any self. So those are the misconceptions to be corrected. Úgyhogy megint visszatérünk ahhoz, hogy honnan indulunk, hogy érzékeljük, hogy milyen módon változott a lényeknek a önmagukról való gondolkodása, hiszen ugye a Tathagata Garbha Szutrák, amelyek a 2. századtól kezdenek megjelenni, azok kifejtik, hogy minden érző lény az a Buddha természettel bír. Ugye a korai szövegekben ugye azt találjuk, hogy négy viparjászával rendelkezünk, tehát 4 téves nézete vagy téves elképzeléssel, tévedéssel rendelkezünk. Ugye az első az, hogy a tisztátalan tartjuk tisztának, a második az, hogy a nem kielégítőt tartjuk, azaz a szenvedést tartjuk gyönyörtelennek vagy kielégítőnek, a harmadik, hogy a mulandót tartjuk öröknek, és a negyedik pedig, hogy a nem én tartjuk énnek. So the correct view in early Buddhism was really to see the ordinary world as being impure, dissatisfactory, impermanent, and selfless, non-self. But what you find in the Buddha Nature Sutras is taking a total turn and promoting how one should see one's true nature as pure, blissful, permanent, and as self. Úgyhogy az érdekes, hogy a korai buddhista szövegekben ugye azt a fajta nézetet találjuk, hogy a világ az, ha helyesen szemléljük a világot, akkor az tisztátalan, az szenvedésteli, tehát a nem kielégítő természete van, mulandó és én nélküli. De most ehhez képest, amikor a Tathagata Garbha Szutrákhoz jutunk, akkor pontosan ezeknek az ellenkezőjét találjuk a Buddha-természetről, tehát megjelenik ennek a teljes fordítottja a legbelsőbb természetéről, hiszen azt mondja, hogy maga a Buddha-természet az tiszta, gyönyörteli, örök és a valódi én. So you see a change
in the approach as well as language, from a negative one to a more positive one. Negative towards the ordinary existence, samsara, and in the later Buddha Nature Sutras, a positive approach to the true nature, the Buddha nature. Úgyhogy azt lehet látni, hogy egy átmenet van ugye a világ felől a tudat természete felé, hiszen a világnak a természeténél leírja, hogy mennyire negatív ez, hogy tisztátalan, mulandó, nemén és szenvedésteli, és onnan egy pozitív változás történik, hiszen azt mondja, hogy ellentétben viszont a valódi természetünk, az pont, hogy ennek az ellenkezője, tehát hogy tiszta, gyönyörteli, állandó és a valódi én. And when you take such a sudden drastic shift, especially using terms like self, then a lot of Buddhists gets sort of very provoked. Self in Buddhism, and what you see is a response in later sutras, like the Lanka Avatara Sutra, saying what we are talking about here as Buddha nature is not like the non-Buddhist self. The non-Buddhist self is about an individual self. Here, Buddha nature, the great self we are talking about, is about transcending conceptuality, transcending any sense of fixation, apprehension. It is about emptiness. It's about nirvana, non-arising, signlessness, and wishlessness. Úgyhogy hát nyilvánvalóan ez megteremtett egy kis háborgást a buddhizmus berkein belül, hiszen eddig arról volt szó, hogy nincs is én, és hirtelen Tathagata a Garba tanításokban pedig megjelenik egy definitív valami, amit ugye énnek neveznek, úgyhogy ez nyilván kiváltotta a komoly ellenkezést. Ugye ennek a hatására jelentek meg később az olyan szövegek, mint például a Lankavatara Sutra, ahol elmondja, hogy abban az értelemben, ahogy a nem buddhisták használják az ént, valóban nem létezik az én, tehát ugye a viszonylagos szinten nem beszélhetünk egy individuális énről, viszont ugye a végső szint szempontjából az egy más kérdés. A Lankavatara Sutra ugye ezért bevezetik ugye az ügyesség tanításokat, ahol elmondja, hogy valóban a nirvánának a természet az, hogy az nem keletkező, ugye jel nélküli és vágy nélküli állapot. So this presentation of Buddha nature as a blissful, empty, eternal self, the true nature of sentient beings, then continues from the sutras into the shastras, and we could find many great scholars commenting on it. And one of them is Nagarjuna, the founder of the Middle Way or Madhyamaka school. Úgyhogy ez a felismerés, vagy ez a fajta felfogás, amely azt mondja, hogy a valódi természetünk az Buddha-természet, és hogy ez a Buddha-természet, ez tiszta, gyönyörteli, örök és a valódi én. Ez aztán folytatódik, mint egyfajta koncepció, a szutrákból átmegy a sásztrákba is, tehát a kommentár irodalomba is, és az egyik nagy kommentátor, Nagarjuna is megtaláljuk. Nagarjuna has three sets of works, writings. The first set is mostly advices he has given to his disciples and patrons. The second set is a collection mostly on emptiness, using very rational, analytical arguments. Then the third set is more of praise, of hymns. So hymning, I'm sorry, there is a C missing there, where he talks about Buddha nature. So one work that he has written, particularly on Buddha nature, or the dhatu, the element we have been talking about, is the Dharma Dhatu Stava. Úgyhogy Nagarjunának alapvetően a műveit az három nagy csoportba lehet osztani. Ebből az első csoportba, hogy a tanítványainak a jó tanácsokat találjuk, a baráti levelek és a többi, amit ugye a tanítványainak és a környezetének írt. A második csoportban tartoznak azok a szövegek, amelyek az ürességről szólnak, méghozzá egy nagyon racionális és analitikus módon, és a harmadik csoportban tartoznak azok az imák vagy himnuszok, amelyek legfőképpen a Buddha természethez szólnak, és ugye ehhez kapcsolódik a Dharma Dhatu Stava is,
a Buddha-természetet dicsőíti. And Nagarjuna, according to the Indo-Tibetan tradition, is the pioneer of the profound view tradition. És Nagarjunát ugye a indo-tibeti hagyományban úgy tartják, hogy a mélységes üresség szemléletének a úttörője, ő vezeti be. And another figure who is so important for Indo-Tibetan Buddhism is Asanga, who is the pioneer of the vast practice or conduct tradition. Tehát míg ugye Nagarjunát a mélységes nézet atyának tartják, ugye a másik figura az indo-tibeti buddhizmusban Asanga, akit pedig a kiterjedt viselkedés atyának tartanak. And Asanga also wrote many works, but the one work that he is associated with has become a very important classic on Buddha nature. És ugye Asangához nagyon sok művet rendelnek, ugye ahogy látjátok, ugye az 5 fő Asanga könyv, viszont van közülük egy, amely kifejezetten a Buddha-természettel foglalkozik. And that work is the Ratnagotra Vibhaga, or also called Uttara Mahayana Uttara Tantra. In English, translated that as the ultimate continuum. It has become, since it was since it came to be known and open, has remained as the most important work on Buddha nature in the Indo-Tibetan tradition. Úgyhogy ez ugye az 5 könyv közül az egyik, amit Ratnagotra Vibhagának neveznek, tehát ez a címe, vagy még inkább közismertebb néven Mahayana Uttara Tantrának neveznek, amit ugye úgy szoktak folytani, hogy a végső folytonosságnak a műve, és hogy ez az, ami a legfontosabb szöveg, amely a Buddha-természetről szól. So maybe I tell a story. I don't know, maybe some of you have heard this story of Asanga. Asanga and Vasubandhu in the Tibetan tradition are considered to be brothers, and they both became very well-known Buddhist masters in their time. Úgyhogy talán akkor elmondanék egy történetet, lehet, hogy ismeritek. Ugye Asanga és Vasubandhuról úgy gondolják a tibeti hagyományban, hogy ők testvérek voltak, tehát két bátyról van szó, és mind a kettőjük rendkívül fontos személyiség volt a buddhista filozófiai rendszerek szempontjából. When Vasubandhu, the younger brother, went to study, the older brother Asanga is said to have gone to do meditation to worship Maitreya Buddha. Ugye amikor még Vasubandhu ugye a fiatalabb testvére a tanulmányait végezte, akkor Asanga belefogott ugye a meditáció gyakorlatába, és az ő meditációs tárgya az Maitreya, az eljövendő Buddha volt. So Asanga is said to have prayed to Maitreya for a long time, 6 long years he was praying to Maitreya, but he didn't even have a good dream of Maitreya. És hát ugye 6 év gyakorlással folyamatosan ugye invokáltatát, idézte Maitreyát, de még csak egy szerencsétlen álma sem volt vele. So quite disappointed, he gave up and he was going back saying this is not meant for me, it's becoming useless. He sees somebody with a big iron bar and a very soft cloth trying to rub the bar. And he asks, what are you doing? And the person says, I'm trying to make a needle out of this iron bar. És akkor azt föladta a gyakorlás, mert azt mondta, hogy az úgy tűnik, hogy ez nem nekem való, ez nem az én stílusom, hogy nem az én utam, és akkor elindult visszafelé az elvonuló helyről, és akkor találkozott egy emberrel, aki egy nagy vasdarabot egy ilyen selyemkendővel csiszatolt, és akkor kérdezte tőle, hogy mit csinálsz, és mondta, hogy ebből egy tűt készít, addig súrolja, amíg tű nem lesz belőle. Asanga thinks this is ridiculous, but then he realizes, oh, if this ordinary person is trying to make a needle out of this iron bar using a soft cloth, maybe I didn't put enough hard work in praying to Maitreya. So he goes back again.
Úgyhogy először azt gondolod, hogy ez nevetséges, viszont utána elgondolkodott, hogyha ez a hétköznapi embernek ekkora türelme van, hogy egy ilyen vasdarabból, selyemkendővel akar tűt csinálni, akkor én meg hogy adhatom fel, úgyhogy visszafordult és visszament újra gyakorolni. 3 years and still no sign of Maitreya. So he comes back saying, I'm wasting my time. And he sees somebody using a feather to get rid of a huge rock, trying to get rid of the rock because it is blocking the sun to his house. Úgyhogy 3 évre visszament szépen gyakorolgatni, de Maitreya továbbra sem adta semmi jelét annak, hogy létezik, úgyhogy feladta megint, és akkor elindult hazafelé, amikor találkozott egy emberrel, aki egy sziklát, egy hatalmas sziklát egy tollal így, hát mondjuk festegetett, mondhatjuk így, és akkor kérdezte, hogy te mit csinálsz, és mondta, hogy ez a szikla, ez a napsütést blokkolja, úgyhogy most megszüntetem. So again Asanga goes back thinking I should work harder, and he spends 3 more years. 12 years, no sign, no good dream, so he gives up. Úgyhogy azt mondom, megint úgy döntött, hogy akkor ez jel volt, úgyhogy meg kell újra erősítenie magát, és visszament, és egy újabb 3 évet akkor elszaszerolt, mondhatjuk így akár, a gyakorlással. 12 év hiába valóság után megint föladta, hiszen egyetlen jel nem nyilvánult meg Maitreya-tól. And as he goes to the town, he sees an old female dog, very violent and aggressive, but with a terrible wound on the hind limb, and a worm eating her in the womb. És aztán utána, amikor föladta és elindult, akkor viszont egy másfajta tapasztalása volt, hiszen egy nagyon agresszív nőstény kutyával találkozott, aki észrevette, hogy rendkívüli sebei vannak, amelyeket férgek rágnak. So Asanga, out of compassion for the dog, he wants to take the worm out, but first to appease the dog, he cuts his flesh, part of his body, and feeds the dog, and then he feels if he uses his finger, the worm will get hurt, so he uses his tongue to get the worm out of the wound full of pus. Úgyhogy ahhoz, hogy először is a kutyát megbékítse, levágta a saját karját, hogy azt egye meg a kutya, hogy csökkenjen be, mert lát, hogy éhezik, és utána pedig, hogy ne bántsa viszont a férgeket sem, ezért ugye a nyelvével szedegette ki a sebekből. And because it's so dirty, he closes his eyes and goes like this with his tongue down to the dog. And when he opens his eyes, he touches the ground, not the dog's wound. Úgyhogy ez ugye az ő együttérzésének a következménye volt, és behúnyta a szemét, hiszen annyira büdös, annyira undorító volt az egész, és akkor, amikor a nyelvével próbálta kiszedni, a földet érintette meg, eltűnt a kutya. No wounded dog, but Maitreya is before him. Eltűnt a kutya, viszont helyette ott volt előtte Maitreya. And he immediately challenges Maitreya, how can you be so uncompassionate? I have prayed to you for 12 years and you didn't show your face even in a dream. De hát ezért őt annyira nem hatotta meg, hogy ne kérdőjelezze meg Maitreyát, és mondja neki, hogy lehetél ennyire az együttérzés hiányával, hogy 12 éve kérlek, hogy jelenj meg, és nem egyszer sem. And Maitreya says, my son, I've always been with you. After 12 years, your negative karma has become less, so you saw the dog, and then out of this very strong compassion you had today, you could see me in full form. És azt mondta, hogy édes fiam, én 12 évig végig veled voltam, de ugye a negatív karmád hatására nem láthattál engem, és viszont most az a fajta erős együttérzés, ami benned felébredt, ez tette lehetővé, hogy ez a negatív karma olyan szinten tisztuljon meg, hogy végre megláss. And then Maitreya takes Asanga with him to Tushita heaven, and that is where the Tibetan tradition, if you believe the story, that's where Maitreya is said to have given Asanga 5 different teachings, the 5 books that Maitreya composed.
Úgyhogy ekkor Maitreya elviszi, hogyha elhiszük ugye a történetet, Asangát a Tusita mennybe, ahol ugye időzik, és úgy mondják, hogy a Tusita világában kapja meg Asanga Maitreya 5 tanítását, ami ebben az 5 könyvben van leírva. So the ultimate continuum, Ratnagotra Vibhaga, is one of those 5 books that Maitreya transmitted to Asanga in Tushita, and Asanga brought to the human world. Úgyhogy ez a végső folytonosság, ugye az Uttara Tantra, ez is az 5 könyv egyike, tehát ennek ez a története, hogy a Tushitában részesül Asangának a tanításában, ami ugye a Buddha-természetről szól. So that is the Tibetan tradition. In the Chinese tradition, the same book was attributed to somebody called Saramati and has also been translated to Chinese, as Buddha nature teachings were transmitted to China. And among the many sutras and works that reached China, the most famous on Buddha nature is the Awakening of Faith, which is attributed to Ashwagosha, but scholars think it is a local Chinese composition. Úgyhogy ez a mű, ez a kínai szövegekben, a kínai kánonban is szerepel, ott viszont ugye a másnak, tehát az Asamatinak nyilvánítják, tehát nem Asangának, hanem egy másik néven fut, akihez tartozik, de ugye a kínai folytását megtaláljuk. Viszont ugye a Buddha-természetről szóló legismertebb mű az ugye a hit felébredése, amelyet viszont Ashwagoshához köt a hagyomány, ugye Ashwagosha indiai volt, viszont ugye a mai kutatások azt mutatják, hogy inkább az valami helyi kínai szerzőnek lehet a műve. The Buddha nature teachings came to Tibet in the early diffusion. In Tibet, Buddhism has come in 2 different periods. In the early diffusion, through people like Padmasambhava or Guru Rinpoche. Most of the Tathagata Garbha Sutras were also translated in the 8th century. Many other writings and tantras talking about Buddha nature were also translated. Ugye Tibetben a dharma az 2 hullámban jelenik meg, ugye az első ugye a korai térítésnek, vagy a korai elterjedésnek nevezik, és az Guru Rinpoche Padmasambhavához köthető, akinek az idejében ugye 7-től 9. századig megtörténnek a nagy fordítások, és az összes Tathagata Garbha Sutrát lefordítják tibetire, valamint rengeteg tantrát is, és rengeteg ugye kommentárt is. Then in the later diffusion, starting from the 11th century, we again have Buddha nature teachings coming to Tibet, and it was at that time that the Ratnagotra Vibhaga or Mahayana Uttara Tantra was translated into Tibetan. És aztán a második terjesztés idején, ami a 14. századtól indult Tibetben, akkor fordítják le magát az Uttara Tantra tanítását, a Mahayana Uttara Tantrát, vagy a Ratnagotra Vibhaga szövegét tibetire. So among the works that are attributed to Maitreya, 3 were existent even in the 7th, 8th centuries when Buddhism was being, particularly 8th century when Buddhism was transmitted to Tibet. 2, Ratnagotra Vibhaga and Dharmata Vibhaga, those 2 were not available. They only came in the later diffusion. Úgyhogy a Maitreya 5 könyvéről ugye annyit lehet tudni, hogy abból 3 az már a korai hullámban is, a korai térítés vagy a korai buddhizmus elterjedésének az idején lefordításra került, és 2 a Dharma Dhatu Vibhaga, valamint az Mahayana Uttara Tantra, az pedig csak a második hullámban, tehát a 11. század környékén. And again we have this story of a master called Maitripa, who was also a teacher of Marpa, the founder of Kagyu school. Maitripa is supposed to have gone around circumambulating a stupa and then seen some light come out of the stupa, and as he checked where the light was coming from, he is said to have rediscovered Ratnagotra Vibhaga and Dharmata Vibhaga, these 2 texts hidden in the stupa. So it became known more or less after Maitripa discovered them. Úgyhogy a történet szerint azt mondják, hogy Maitripa, aki egyébként Mahāsita volt, és Marpának a Kagyu vonal megalapítójának volt a mestere, ő egy stupa körül
a körbe-körbe járást végzett, és akkor látta, hogy a stúpából ragyogás, törelő fények törnek elő, és így fedezte föl ezt a két szöveget, a Dharma-dharmata vibágát, valamint a Ratnagótra vibágát. Így kerül be aztán később Tibetbe. And these teachings first spread to Kashmir, and it was from Kashmir, from a Pandita called Sajjana, that the Tibetans received the teachings. Atisha also, of course, later brought the teachings to Tibet, and there are altogether 6 different translations that happened. Úgyhogy ez a tanítás aztán később ugye Kasmírba terjed, és Kasmírból viszik be Tibetbe, ugye a Sajjánához fűződik ez a tevékenység, és aztán később Atisha is behoz egy változatot, ami fordításra kerül, úgyhogy azt mondják, hogy 6 különféle fordítása létezik tibetiül. And among the Tibetan translators who went to Kashmir to receive these teachings from Sajjana, there were 2 people, Ngok Losawa, Lodin Sherab, young person, and Tsen Kawache, who was already 56. So they both received the teachings and brought them to Tibet. És aztán ugye azok, akik ugye Sajjana féle szövegbehozatalhoz kapcsolódnak, ő volt a Nok Lotsaba, Lodin Sherab, és akik fordítják, és Tsen Kawache. And Tsen Kawache was already old, so he told his teacher Sajjana not to give him too much details or philosophical instruction, but instructions on how he can practice the Buddha nature teachings. És ugye azért érdekes, hogy ez a sutra, vagy ez a szöveghagyomány, ugye ez a 2, az egyik az inkább egy elméleti megközelítés, ugye ez a Nok-féle, és a Tsen-féle pedig, aki nem annyira a filozófiai és az összefüggés rendszerével foglalkozik, hanem a praktikus, tehát hogy hogyan lehet gyakorolni, hogyan lehet a meditációba helyezni a szöveget. So as a result in Tibet, the Ratnagota Vibhaga text is studied in 2 different ways. There is scholarly tradition and one more meditative tradition. Úgyhogy ezért van az, hogy végső soron ma is ugye a tibeti hagyományban 2-féleképpen használják ezt a szöveget, a Ratnagota Vibhagát. Az egyik ugye egy skolasztikus módon, tehát egy filozófiai szövegként, a másik pedig egy nagyon gyakorlati meditációs instrukcióként. And coming down from these 2 traditions, all the Tibetan scholars and meditators take up Buddha nature study and practice, and that has led to a huge wealth of literature on Buddha nature. És utána később a tibeti buddhizmusnak a kifejlődésében szinte mindegyik nagy tudós az ezt a szöveget használta, és egy óriási kommentár irodalom és egy hagyomány mennyiség vagy halmaz kapcsolódott ehhez a szöveghez. And regarding Buddha nature philosophical understanding, you may have heard in Tibet the Rangtong view and the Shentong view, often talked about in Buddhist philosophical circles. Úgyhogy talán már hallottatok róla, hogy alapvetően a Buddha-természet kapcsán a Rangtong és a Shentong 2 nagy iskolája, vagy 2 nagy filozófiai rendszere az, amely kifejlődött. The first Rangtong, self-emptiness, self-empty, talks about how Buddha nature is also empty of itself, like all other things. So Buddha nature empty of the truly existent Buddha nature, and also Buddha nature being a potential to give rise to all the qualities of the Buddha, but not having the full qualities of the Buddha developed already in the Buddha nature when we are ordinary sentient beings. Úgyhogy a Rangtong, az önmagában azt mondja, hogy önmagától üres, hogy önmagában üres, és ez a hagyomány azt mondja, hogy a Buddha természet is ugye Rangtong természetű, tehát önmagában üres, ami azt jelenti, hogy nem mutatható ki valami, ami a Buddha természet, és ez a hagyomány az azt mondja, hogy a hétköznapi emberek rendelkeznek ezzel a lehetőséggel, hogy a potenciállal, hogy buddhává váljanak, magyarán, hogy van Buddha természetük, de a Buddha természet, ami egy hétköznapi emberben inherens módon megtalálható, az nem egy teljesen kifejlett Buddha természet. And the Shentong view argues that Buddha nature is real, it is eternal, it is an absolute entity. It is fully endowed with all the Buddha qualities, even when it is in the state of ordinary sentient beings.
És Shenton pedig azt mondja, hogy a Buddha-természet az egy valóság, az valóban létezik, és hogy teljes kibontakozásában eleve bennünk megvan. Tehát, hogy nem egy olyan, ami majd kifejlesztésre, vagy nem csak egy potenciál, hanem eleve rendelkezünk ezzel maga tökéletességében. So Buddha nature is not empty of itself, but only empty of other things, the temporary samsara, the defilements and obscurations. Tehát azt mondja, hogy a Buddha természet az a nem önmaga üressége, tehát nem üres saját természetét nézve, hanem a Buddha természet üres a számszárá szempontjából. Tehát önmagában a számszárikus tényezők üressége révén találjuk meg a Buddha természetet. So what I have presented so far represent the two extreme views, but there are many in middle, in that whole spectrum, many other views as well. Úgyhogy a Buddha természet kapcsán ugye ez a két vége, vagy két szélsősége a filozófiai rendszereknek, de aztán utána rengeteg kis apró közbülső elképzelés alakult ki, nézet. On this side, self-emptiness, you have the Gelugpas and most of the Sakyapas arguing Buddha nature is empty of its true nature. It's also has the potential to become a full Buddha, but doesn't have all the qualities of Buddha right now. Úgyhogy ez első rangtankhoz tartoznak olyan iskolák, mint a Sakya és a Gelug, akik azt mondják, hogy a Buddha természettel rendelkezünk, ez tény, tehát minden érzőlény rendelkezik, de ez a Buddha természet ez csak egy lehetőség, egy potenciál, tehát önmagában nem a teljes buddhaság az, amely a Buddha természet, és hogy saját önmagában sem kimutatható a Buddha természet, mint valami, tehát hogy üresség természettel bír. On the Shenton side, you have traditions like the Jonangpas and some of the Kaljupas saying your Buddha nature is the real thing. It's only empty of the temporary adventitious samsara. És aztán a másik oldalon, ugye a Shenton oldalon állnak ugye a Jonangpák, és a kagyusok közül néhány vonal, amely ugye azt mondja, hogy a Buddha természet az egy valóság, létező valóság, és hogy teljes mértékben tökéletes, annyi az üresség a számszára szempontjából. Tehát, hogy ezek csak viszont viszonylagos és időleges szennyeződések, és ennek az üressége. Most of the Nyingmapas and the Kaljupas will be somewhere in the middle. A lot of them say Buddha nature is empty of its intrinsic nature, just like any other thing. It's empty of its intrinsic nature, but on a conventional level, it still has all the Buddha qualities already in us. We only have to discover it. Úgyhogy a közöttük állnak a nyigmások és a legtöbb kagyüs vonal, akik azt mondják, hogy igen, a Buddha természet is maga üresség természettel bír, de a másik oldalon viszont a Buddha természet teljes buddhaságnak az állapotát képviseli, amelyek ugye az érzőlények rendelkeznek. Tehát ugye a kettő között egy ilyen közép szemléletet képviselnek. The Ramtongpas mostly use very rational, very analytical approaches. They are more negational or negative in their approach. And then the Shentongpas use more positive language. Their approach is more sort of mystical and romantic. In philosophy, you use the term apophatic for the Ramtongpas, cataphatic for the Shentongpas. Úgyhogy a rangtompák azok, akik analitikus módon és általában ugye a tagadás révén közelítik meg a jelenségvilágot, és a sentompák, tehát ilyen értelemben egyfajta negatív, lebontó és negálló hozzáállással, tagadó hozzáállással, míg ugye a Shentong az egy pozitív hozzáállással, és a Shentong szövegek azok általában eléggé misztikusak és egy eléggé romantikus hangvétellel, epotetikus hangvételt. Apophatic and cataphatic. Cataphatic, az pedig ugye a Rangtong. The Rangtongpas mostly argue that Buddha nature is a seed which should be cultivated to make a fully developed Buddha. The Shentongpas argue we already have the full Buddha, we just have to discover it, recognize it, bring it to the open.
Úgyhogy tulajdonképpen azt lehet így egyszerűségében mondani, hogy a rangtompák úgy gondolják, hogy a Buddha-természet az bennünk egy mag, amelyet ugye ápolni, meg locsolni és a többi, tehát ugye gyakorlatokkal azt táplálni kell ahhoz, hogy az kibontsa magát a teljes Buddha természet eléréséhez. A sentompák pedig úgy gondolják, hogy a teljes Buddha természettel már most ebben a pillanatban is rendelkezünk, tehát csak föl kéne fedeznünk. And a lot of the Rangtongpas argue that the Buddha nature teachings should not be taken literally. They are only provisional teachings to help sentient beings go on to the ultimate understanding of emptiness. Whereas the Shentongpas take the Buddha nature teachings as the ultimate teachings, something that can be accepted almost literally. És ugye abban is különböznek, hogy a rangtompák úgy gondolják, hogy ezek csak időleges tanításai a Bhuthának, tehát ezek csak a szimbolikusan értelmezett olyan tanítások, amelyek ugye mutatják, hogy milyen irányba kéne menni. Viszont a sentompák úgy gondolják, hogy a Buddha természet tanításai azok a végső tanításokhoz tartoznak, tehát nem az idő viszonylagos típusú tanítások csoportjába, és hogy szó szerint értendők. So it is often this verse in the Ratnagotra Vibhaga over which they disagree in their interpretation. I'm using again Bodza, who is Zoli's dog. So if Bodza has Buddha nature, does he have the full qualities of the Buddha, or does Bodza have only the potential, the seed of Buddha? The Rangtongpas argue it's only a seed. The Shentongpas argue it's a full-fledged Buddhahood in Bodza that the Bodza hasn't recognized yet. Ugye az érdekes Bodza, mert egyben növényes és állat is egyszerre. Tehát, hogy ez az a vers egyébként, ami a Ratnagotra Vibhagában, ami a nagy ellentét, tehát amin a vita elindult, tehát amin ugye az egyik oldal az egyik, a másik pedig a másikat képviseli, és ugye az olyan a kutyája Bodza, aki ott látható, és ugye a kérdés az, hogyha Buddha természettel rendelkezik, amit ugye elfogadnak mindannyian, akkor az olyan hogyan létezik benne? Úgy létezik benne, mint egy mag, ugye ahogy azt a rangtompák elképzelik, vagy úgy létezik, hogy eleve a teljes buddhaságnak a természete, ahogy a sentompák. Of course, there are many variations as well, and much more nuances, and also detailed the interpretation of this verse. I will not go into detail. If there are questions later, I can take it. Most ez ugye nagyon sok részlete, meg egy dologgal lehetne gazdagítani, úgyhogy én most ebben nem mennék ennek a versnek a részletes elemzésébe. Talán majd lesz kérdés, akkor majd megnézzük. And one of the things that has also been debated is this verse where Ratnagotra Vibhaga talks about the reason, the purpose why Buddha nature teachings are given. The Rangtongpas argue that the Buddha nature teachings are provisional, given only to overcome these 5 problems. The Shentongpas would say, no, these are the 5 purposes that the Buddha nature teachings serve, in addition to really Buddha nature being also reality, the ultimate truth. Úgyhogy ez a következő olyan vers, amelyen ugye a viták elindultak, ami azt mondja, hogy tehát a Rangtongpa elképzelés, ugye ez a vers arról szól, hogy mi a célja a Tathagata tanításnak, tehát hogy a Buddha természet tanításnak mi a célja. Ugye a Rangtompák azt mondják, hogy ez ugye ez nem a végső, tehát nem a definitív tanításhoz tartozik, tehát a viszonylagos célja lehet csak a Buddha természet tanításnak, és a viszonylagos célja pedig az, hogy az 5 dolgot, ami majd szerintem meg fogom kérdezni, hogy mi az 5, az legyőzzük. Míg ugye a sentompák azt mondják, hogy ez egy végső tanítás, és maga a cél az, hogy ezt legyőzzük. Tehát, hogy ez nem egy viszonylagos kérdés, hanem ezért történik maga a tanítás. And the 5 purposes for which the Buddha nature teachings are given, I think, are so relevant to our times. The first one is to overcome depression, a kind of low self-esteem. If you feel you are not capable enough to work for Buddhahood, then the Buddha says, oh, you have the Buddha nature, you are fully capable to seek Buddhahood. So it really helps overcome diffidence and low self-esteem, kind of a depressed state of the mind.
És azért érdekes ez az 5 pont, mert ez a mai kornak is nagyon fontos lehet, vagy szól, hiszen abból azt mondja, hogy az első pont az a depressziónak a legyőzése. És a depresszió, amely kapcsolódik ahhoz, hogy alacsony az önértékelésünk, vagy nem jó az önértékelésünk, és azt mondja, hogy ugye azt mondja az ember, hogy nem képtelen vagyok rá. És erre a Buddha azt mondja, hogy nem, képes vagy rá, hiszen Buddha-természettel bírsz. Tehát ez egy nagyon fontos üzenet a mai kornak is. But when you have confidence, then you also become arrogant. You think you are able to do things and you are better than others. So there is the contempt towards others. The Buddha nature teachings teach that everybody has Buddha nature. So therefore you should respect others and not be disrespectful or contemptuous. Úgyhogy viszont akkor, amikor elfogadjuk, hogy Buddha természettel bírunk, akkor viszont felkelhet a gőg, meg fölkelhet az arrogancia, úgyhogy természetesen azt is tudnunk kell, hogy nem csak nekünk van Buddha természetünk, hanem minden lénynek, és akkor ez a módja annak, hogy ezen is túllépjünk. Then we are often caught up with the ordinary worldly material things. Buddha nature teachings teach that they are unreal, they are false, deceptive. The true real thing is the Buddha nature. So it helps overcome clinging to what is false and unreal. Aztán a következő pedig arról szól, a Buddha természet tanítása szerint az egész anyagi világ az illúzió, és éppen ezért a ragaszkodás és a mindenfajta birtoklás az teljesen egy tévedés. A maga az anyagi világ az egy tévedés-szerű természetet mutat, és ezáltal segít ugye a Buddha természetnek a tanításában, hogy minden ragaszkodásunkon túlléphessünk. And when one is occupied with ordinary worldly material things, unreal things, you also disregard the real thing, the true ultimate nature of yourself. So Buddha nature teachings help identify that the true nature you have to really focus on. The real Dharma is the Buddha nature. És azt mondja ugye, hogy a világi dolgok azok illuzórikusak, viszont a valóság az maga a Buddha természet. Tehát ilyen értelemben segít abban is, hogy a saját önazonosságunkat, vagy önvalónkat föl tudjuk fedezni. And the fifth problem that Buddha nature teachings serve to overcome is excessive self-cherishing, self-love. És ugye az 5. pont pedig, hogy a önmagunknak, vagy hogy a önszeretetet legyőzzük. Ez is a Buddha természet tanítása révén történik meg. And then to talk a little bit about the practical application of Buddha nature. The most fundamental application you find is Buddha nature as the basis, as the foundation of practice. That if there was no Buddha nature, as you see in the verse here, you wouldn't have the wish to become happy or to seek enlightenment. You wouldn't be getting tired of suffering. So these all indicates that there is an innate yearning for a higher goal, and that yearning comes from the Buddha nature within us. És ugye most gyakorlás szempontjából ez a vers ugye az arról szól, hogy ha a Buddha természettel nem rendelkeznénk, akkor sem a szenvedés nem lehetne, de nem lehetne maga a kívánság sem, hogy túllépjünk a szenvedésen, és nem jelenhetne meg a szándék a nirvána elérésére is. Úgyhogy tulajdonképpen a Buddha természetnek a tudását a gyakorlás alapjává teszi, hogyha ezzel nem rendelkezünk, akkor nem tudunk miért, nem lesz meg a cél, hogy miért induljunk el. And here I give few examples of the application of Buddha nature in practice. The most important in all Indo-Tibetan Buddhist traditions is really practicing on Buddha nature or meditating on Buddha nature as the ultimate truth, as the ultimate nature of things. Whether you are Rangtongpa, when you understand Buddha nature to be emptiness, or whether you are a Shentongpa, where you understand Buddha nature to be the innate Buddha in you, you see both as ultimate truth, and most of the meditation practices are geared towards this
understanding of the ultimate reality. Úgyhogy elmondható, hogy tulajdonképpen a Buddha-természet az a legfontosabb alapját képezi, például a tibeti buddhista hagyományokban a meditációnak, hiszen ezen történik a Buddha-természeten, ez a tárgya a meditációnak, legyünk akár a rangtompákhoz kötetőek, ahol ugye a meditációnak a célja az üresség megvalósítása, vagy a sántompákhoz kötődőek, akiknek a lényege, hogy a meditációval önmagunkban megtaláljuk a Buddha-természetet, ugye a maga mindenféle kvalitásaival. Then another very illustrative case of Buddha nature and practice would be the mandala of deities. Sorry, the system didn't read my font, so that word is supposed to be mandala of deities. You come across many Vajrayana Buddhist practices where you have this configuration of deities that are all representations of the energies associated with Buddha nature. És így ennek az egyik legeklatánsabb példája, ami a mandala istenségeken való meditáció, ez a mandala vagy az istenségek jogája, amely tulajdonképpen arról szól, hogy egyfajta formát adunk a Buddha természetnek, és ez a maga a meditációnak a legfőbb tárgya. És Vajrayánában ugye ezt találjuk. And when you talk about the nature of mind in the Madhyamika tradition or in the Gelugpa Lojong tradition, the Nyingma Dzogchen tradition or Kagyu Mahamudra tradition, there is so much focus on understanding the true nature of the mind, and that is Buddha nature. So Buddha nature is practiced intensely through the mind-pointing instructions and meditation on the nature of the mind. Úgyhogy ugye a legmagasabb szintű meditáció például ugye a Madhyamaka meditáció, vagy pedig ugye a Gelug rendszerben a Lojong gyakorlatok, amelyek mind ugye a Buddha természetre irányulnak, vagy pedig a Nyingma rendszerben a Dzogchen, vagy pedig a Kagyunél a Mahamudra, az mind ugye a legfőbb tárgyaként ugye a Buddha természetet tekinti, tehát ezek a legmagasabb szintű meditációs formák. Then you also have practices like Kalachakra's six yogas in Kalachakra, or the Tögel practices in Dzogchen, the yogas of the dharmas of Naropa. A lot of these talk about the sacred channels and energies and fluids, which are also connected to Buddha nature, as Buddha nature being the source of these divine, sublime energies. És aztán nagyon sok olyan tanítás van, mint például a Kálachakrának a 6 jogája, vagy pedig ugye a Nyingma rendszerben a Tögel tanítások, vagy pedig a Naropának a 6 dharmája, amely ebben nagyon lényeges ugye a testnek az energiacsatornáin és annak a finom energián és nedvein való gyakorlás, amelyekről azt mondják, hogy lényegében ezek mind a Buddha természetnek az energetikai megnyilvánulásai, ahogy ennek a Buddha természet energiának egyik formája például a mandala is. And one of the most specific, very striking practice of Buddha nature is found in the practice of time. At the time of death, you talk about luminosity or clear light experience. That is really Buddha nature being made bare and open to an ordinary person at the time of physical and psychological disintegration. És ez ugye egy nagyon lényeges pont az, hogy minden hétköznapi embernek is a Buddha természet az megnyilvánul a halál folyamatában. Ugye azt mondják, hogy a tiszta fény tudata az minden lénynek megnyilvánul a halálnak a lépéseiben. So here you see a passage from the Tibetan Book of the Dead, Buddha-természet, talking about that moment when Buddha nature is laid bare with no obscurations for a very short, split-second moment. And if you are a very good meditator during the living time, when you are alive, you manage to grasp that moment and become a Buddha in an instant. Úgyhogy itt ugye ez a tibeti halottas könyvből van, ugye a Buddha-természet származik ez az idézet, amely ugye arról szól, hogy a Buddha természet minden érző lénynek akár csak egy pillanatra is, de felvillan a halál folyamatában, és hogyha valaki az életében elérte azt, hogy nagyon jó meditációs gyakorlóvá válik, akkor ezt az állapotot, ha képes a halál folyamatában megragadni, akkor buddhává válhat. So that is a very brief account of the theories and the practices regarding Buddha nature. What I would like to share is also these websites
You can use either of these links. Let me try going there. You can find a lot of resources here. Úgyhogy ez egy nagyon rövid összefoglalása volt arról, hogy nagyjából hogyan indulhatunk el a Buddha-természetnek a felfedezés és kutatása irányában, és most szeretnénk nektek mutatni egy-két olyan oldalt, amellyel tovább lehet menni, tovább lehet tanulni, tovább lehet információkat szerezni. Apologies, they are not yet in Hungarian. Még nincs magyarul, ezért bocsánat. But you can find discover section for beginners, and then explore for intermediate, and then more advanced study of the Ratnagotra Vibhaga under these themes. You can also use the menu up there. Here we have under literature, the primary sources, Ratnagotra Vibhaga, the sutra sources, and then the commentaries on the sutras, and the secondary writings in European languages mostly. Úgyhogy a honlapnak a felépítésén látjátok, hogy ez ugye a felfedezni, az a kezdőknek szóló szövegeket tartalmazza, aztán az Explore ugye az is végülis még jobban felfedezni, az pedig már a haladóbbaknak, és aztán utána tanulmányozni, az pedig már kifejezetten a szövegszerűséggel is, tehát azt is értőknek szól, tehát a még haladóbbnak, ahol arra volt a Vibrágának a különféle szövegeit találjuk, és ugye az irodalomnál látjuk mind a szöveget, mind pedig a különféle sutra forrásokat, valamint ugye a kommentárokat, és aztán a nyugati másodlagos forrásokat is összegyűjtöttük. You can also find resources, including a lot of audiovisuals of lamas teaching, of scholars talking, and then under events, a monthly conversation I host, inviting lamas, scholars and meditators on Buddha nature to discuss the topic. Aztán láthatok itt ugye a további források, amelyek között ugye rengeteg olyan tanítás van, ami különféle lámáktól, rimpocséktól, tanítóktól a Buddha-természetről szóló tanítás, és aztán van az eseményeknél, hogy havonta összeülünk egyszer egyfajta, amelyet a Karma, ő a host, tehát ő az, aki az egészet irányítja, és ott is ugye meghívott lámák, tanítók vannak, ahol a téma az a Buddha-természet. And if you are a Tibetan, this is the interface where you get all the texts with Tibetan descriptions. És hogyha valaki a tibeti részre is, vagy tibeties, vagy tibeti részre és kíváncsi, akkor megtaláljuk Tibet, és itt láttam, hogy ott volt kínaiul is, és szanszkritul is mind a mellett. So, thank you. I stop here. Úgyhogy köszönöm szépen, és akkor itt meg is állnék. If there are any questions, and I'm available as long as you are. Van-e kérdés, mert én addig elérhető vagyok, még ti is. Én azt szeretném kérdezni, amikor két nézetéről beszélgetünk, hogy ugye az egyik azt mondta, hogy ki kell bontakoztatni, a másik, hogy fel kell fedezni magunkba, hogy a meditációs gyakorlata az különbözik, vagy ugyanaz? So you mentioned the Shantong and the Ramtong idea. The one is when you have to develop your Buddha nature is not fully accomplished. The other one is it fully accomplished, so you have to just discover. So are there any differences between the meditation techniques connected to the Ramtong and then connected to the Shantong school? Yes, so I must clarify that the description I gave is a very simple one, because even within the Ramtongpas there are different scholars with slightly different variations in understanding. Among the Shentongpas we find the same. In terms of practical applications, suppose you believe that you already have the full Buddhahood in you. The practice is mostly about getting rid of the obscurations, the defilements. So I suppose the practices are geared more towards actualizing the actual state. It is more simultaneous, speedy, whereas when you adopt the view that you just have the seed and you have to grow it,
the approach is much more graduated. So you see this difference in one being more gradual in approach, the other being very fast and simultaneous. Give example. Ugye az most gyakorlati szempontból az a különbség, ugye a meditáció, hogyha logikusan gondolkodunk, ugye az egyik ugye azt mondja, hogy Shentong, hogy eleve rendelkezem már vele, tehát magyarán nincs rajta mit kifejleszteni. Ez azt jelenti, hogy lényegében a Shentong elképzelésben a meditációnak a célja, hogy csak az elhomályosulások, tehát az akadályoktól kell megszabadulni. Ezért a Shentong elképzeléshez egy ilyen gyorsabb meditációs menet és olyan módszerek tartanak, ami egy gyorsabb elérést tesz lehetővé, míg ugye a Rangtongnál az a különbség, hogy nem csak az akadályoktól kell megszabadulnom, hanem közben még ki is kell fejlesztenem, tehát a Buddha-természetet ki kell bontakoztatnom. Tehát ugye a Rangtong módszerekhez egy sokkal inkább lépésről lépésre szedett, tehát egy ilyen graduális, egymás után következő meditációk sorát fogjuk találni. So, for example, in the typical Rangtong schools, you have a program where you first cultivate wisdom through study, then reflection, then meditation, and so forth. Whereas in Shentong schools, you may have these powerful meditation techniques like using postures to bring out the inner energy or the inner experience. You would have for instance, like the Tögal, different techniques of gazing at the light in a certain way to bring out the Buddha nature expression. Úgyhogy ha most még jobban levisszük, ugye azért azt említette Karma, hogy azért nem ennyire fekete-fehér a dolog, tehát nagyon sok Shentong mester van, aki neki szintén vannak ugye olyan elképzelések, mint inkább a Rangtongból, tehát hogy azért ez ilyen, de hogyha most is szétszedjük őket, akkor azt lehet mondani, hogy a Rangtong elképzelés, ugye ez a fokozatos, ami ez a stabil lépésről lépésre haladás, ami azt jelenti, hogy a Rangtong iskoláknál a meditáció, mielőtt még a meditációs technikákat elkezdenék, előtte egy nagyon komoly tanulás van, tehát szövegeknek a tanulása és megértés. Tehát azt mondja, hogy nagyon fontos egyfajta tanulásból származó és elemzésből származó bölcsesség ahhoz, hogy te elkezd a meditációkkal foglalkozni. Most ennek a másik oldal, ugye a Shentong, amelyik azt mondja, hogy eleve megvan, az nem fektet ekkora hangsúlyt a tanulásból származó bölcsességre, hanem azt mondja, hogy például olyan speciális módszerek, mint a testhelyzet, nagyon fontos a belső energiákkal való gyakorlás, vagy például a Tögal gyakorlatoknál a szemnek a különféle, hogy merre néz. Ezek ugye olyan speciális módszerek, amik közvetlen kapcsolódást hoznak létre ugye a Buddha-természetünkkel. Tehát ilyen szempontból érzékelte a különbség a kettő között. Yeah, but I also want to clarify that the Rangtong Shentong lines sometimes are not as fixed. So, for instance, Chandrakirti, in his Madhyamaka Avatara, Introduction to the Middle Way, he talks about Buddha nature as a provisional teaching. He argues emptiness is the ultimate truth. But if you read his commentary on Guhya Samaja, then he is talking about how earth is already enlightened Buddha, how water is already a perfect Buddha. So you actually have even one person taking different positions in different contexts. De ugye az is egy érdekes tényező, hogy ha megnézzük Chandrakirtit, akkor neki van ugye szutrikus kommentárja, és van tantrákhoz kapcsolódó kommentárja. Ugye a szutrikus az a Madhyamaka Avatara, amelyben leírja, hogy a Buddha-természet az nem a Bhutánnak nem a végső tanítása, tehát ugye nem szó szerint értendő, míg a Guhya Samaja tantrához írt kommentárjában meg leírja, hogy ez maga a Buddha-természet. Tehát még az is egy érdekes dolog, hogy úgy tűnik, hogy ugyanez a személy más területen máshogy nyilatkozik. Tehát ő tulajdonképpen ugye a szutrikus területeken ő Shentong nézetet képvisel, míg ugye a tantráknál például Rangtong. Vagy fordítva a Rangtongot és a Shentongit. Köszönöm. Jó. So if we just take the idea of Shentong, then how can we discover Buddha nature? In the Shentong. Yeah.
I suppose discovering first, of course, through study you recognize, but the Shentongpas, if we use an example, the best Shentongpas would be the Jonangpa tradition. The Jonangpas use Kala Chakra as one of the main practices. And in the Kala Chakra, you have the Sadanga yogas, which are all about doing these very powerful meditation, using different techniques to bring out the inner energy, inner Buddha nature out. Yeah, like the Bensu, dark retreat. Yes, the dark retreat. Yes. Úgyhogy én azt kérdeztem, hogy a Shentong elképzelés szerint ugye hogyan fedezhetjük fel a Buddha-természetet, és ugye a Shentong iskolához legtisztább, tehát a legtisztább formájában a Jonang vonalon találjuk meg ugye a Jonang pártnál, és a Jonang pártnál a legfőbb tanítás az a Kala Chakra tantra, és a Kala Chakra tantrához van a hatágú joga, a Sadanga joga, és a Sadanga jogában ilyen speciális módszerek vannak, ugye nagyon sok testhelyzet, joga van, meg például sötét elvonulás és a többi, amelyek ilyen speciális módszerek révén fedezhető fel a Buddha természet. I have a question. Based on all the knowledge you got, which way you are following, or what is your practice? So my main practice is mostly along the Kaju and Nyingma lines, where I see Buddha nature as a full-blown Buddhahood, but I am a more modern scholar, so I don't see Buddha as just somebody with heads and hands and arms, but Buddha as a state of perfection. That you can look at a pebble and you can see the Buddha-ness of the pebble, the perfection in a pebble. In the same way, I think you have your true state of the mind that is perfect and pure, and my practices involve mostly the Dzogchen and Mahamudra practices, which starts with simple Shine or Shamatha, calm abiding, and then goes further up. Also involving sometimes a lot of deity yoga, deity visualization and chanting. A kérdés az volt, hogy említette, hogy Karma, hogy mennyiféle elképzelés és hogy ő kérdés az volt, hogy személyesen ő milyen gyakorlatot végez, és a válasz az, hogy ő a Kagyu és a Nyingma vonalat követi, és bár tanult mást is, viszont ő, tehát ugye amelyik azt mondja, hogy a teljesen konkrét és eleve a Buddha természettel mi rendelkezünk, teljesen kibomlott Buddha természettel rendelkezünk, viszont ő egyben egy modern tudós is, tehát ő nem úgy képzeli el, hogy akkor hogy bennünk ott egy tökéletes Buddha van, hanem ő úgy látja, hogy a Kavicsban is meglátni a tökéletességet. Tehát az, hogy a tudattermészete az a magában a tökéletesség állapota, és hogy ezzel eleve rendelkezünk, úgyhogy ami az ehhez kapcsolódó gyakorlatok ugye a Dzogchen és a Mahamudra meditációt végzés, és Dzogchen és a Mahamudra gyakorlatok azok ugyanúgy a samatával kezdődnek, tehát ugye az egyhelyűséggel, bár a samatában megtalálunk istenségek jogáját is ugyanúgy, ahogy a tantrikus rendszerekben, úgyhogy ő ennek a gyakorlati rendszerét végzi. So if we agree that Bodza the dog has Buddha nature, and if we check him in a random way, what makes that seed grow in an animal? I mean, is it by certain acts, or by aging, or by us humans? Or very good. Interesting question. I think what a Tibetan Lama would say is you make the Buddha nature in Bodza, the dog, come out by creating an environment where the Bodza manifests the compassionate, more relaxed, more serene sort of approaches. And then finally they would argue that Bodza will take a better rebirth and go on to seek enlightenment, to sort of have the Buddha nature fully actualized. okay.
A kérdés az volt, hogy ha most veszük a bodza kutyus példáját, és a rangtong elképzelést, akkor ez azt jelenti, hogy a bodza kutyának egy olyan Buddha-természete rendelkezik, amely kibontakoztatandó. Hogyan tudja egy kutya, hogyan lehetséges, hogy egy kutyánál ez a Buddha-természet kibontakozzon, és a válasz az volt, hogy például a gazdiknak a felelőssége egy olyan fajta környezetet teremteni bodza számára, ahol együttérzést tapasztal, ahol a nyugalom, ahol azokat az emberi kvalitásokat, amelyek ugye a pozitív kvalitásokat tapasztalja, és ezáltal kibontakozhat, tehát elindulhat ugye a Buddha-természetnek a kibontakoztatása, viszont ugye azt is mondják a lámák, hogy ehhez ennél egy magasabb szintű testetöltésre van szükség, hogy ebben tovább tudjon fejlődni. If you mistreat Bodha, beat Bodha or be cruel to Bodha, I suppose it will bring the bad side of Bodha out, and Bodha will commit more bad actions like bad karma and will never have that opportunity to progress. So I think it's important we create this very conducive environment. But then what Tibetan Lamas often also do is they chant mantras or say prayers in the ears of the animals, praying that they take rebirth in Sukhavati realm or human rebirth and go on to become a Buddha, to follow the path of the Bodhisattva. Szóval egyértelmű, hogyha mi rosszul bánunk bodzával, és például agresszív módon vagy verjük a kutyát, akkor nem teremtünk azzal egy olyan körülményt, amely révén a Buddha természete az ki tud bontakozni. És tehát ez egyértelmű, hogy az együttérző, a békés, a barátság és a többi pozitív kvalitások azok, amelyek ezt lehetővé teszik, és ráadásul bodza sem fog tudni úgy viselkedni, tehát ő is olyan negatív cselekedeteket hajt végre, amivel nem fog tudni olyan magasabb létformába megszületni, ahol úgymond az ösvényre tud lépni. Másrészt pedig a lámák nagy részének, tehát mindenki tud olyan mantrákat, amelyeknek kifejezetten az a célja, hogy az állatok fülébe súgva, vagy pedig előttük mantrázva, az egyfajta okokat ültet el abból a célból, hogy utána majd ennek a beérés az, hogy jobb létformába kerüljön, például Sukhavatiban, tehát ugye Amitabha Bhuttának a mennyei világában, vagy pedig olyan gyakorlatok és mantrák is vannak, amik elősegítik, hogy emberként tudjon megszületni. Ez nem csak a bodzakutyára érvényes, hanem a gyereknevelésre is mondjuk, hogyha olyan rossz körülményeket, vagy olyan körülmények között kell fejlődnie, ami negatív, az And she said that she thinks that this is the same for example, bearing a child. Also, the responsibility of the parents to give that kind of positive environmental circumstances. Yes, absolutely. Yes. Absolutely. Végsően. Yes. So one of the main reasons why we are doing the Buddha Nature project is also to really counteract, to combat this widespread feeling of negativity, of seeing the world as bad and evil, and also a world where there is bad, of course, to help those who are bad to have a more positive approach, to respect other people, other races, other political groups, to basically raise this awareness of the good nature of all beings, and through that promote some optimism, an approach that will bring about a positive approach that will bring about harmony and more unity among different kinds of people, rather than separation and conflict and violence. Úgyhogy az azért is nagyon jó, amit a Rita mondott, mert hogy magának a Buddha-természet, tehát ennek a projektnek ugye az a célja, hogy pontosan ezen tanítások révén egy pozitív irányba lökje meg a világot, amely ugye egy elég negatív hurokban van éppen, és hogy pont azáltal lökje meg, hogy bemutatja, hogy a világ nem rossz, hogy az emberi természet alapvetően nem rossz. És ezáltal akár azoknak is, akik úgymond
nem éppen a nem ártásnak a vonala mentén közlekednek, tehát akiről azt lehet mondani, hogy valóban a természetük szerint rosszak, abban is, azoknál is bemutassa, hogy van benne, mindenkiben van jó, mindenkiben van egy olyan dolog, ami kibontakoztatható, és akkor ez mind az egyén, mind pedig a környezet szempontjából egy ilyen jó irányba való terelődést mutat, hogy a világ is lehet jó, és ugye az emberi lények is eleve jók. Tehát ez a célja, amiről a Vita is beszélt. És akkor ilyen értelemben a társadalomban is egyfajta összhangot, harmóniát és az egységet meg lehet teremteni, ahelyett, hogy diszharmónia és pont ugye széthúzás lenne, amit tapasztalhatunk. So I see Gabor standing up. What does it mean? One of the things that I and my friend Gerard and also Zoltan, we have been doing is to bring this wisdom of Buddhism into real life, in education, in entrepreneurship and business, and also among the public culture. So we have been promoting Bodhisattva entrepreneurship. I don't know if you believe that even, but there is a way to become an entrepreneur, not only to make profit for oneself, but to actually benefit both oneself and others. And we have this program going on for last 18 years now. And I'd like to contribute this book to the library here, so you get to read the stories of our Bodhisattva entrepreneurs. Thank you. Vállalkozó. Tehát ugye az látja, hogy a Gábor fölállt, és akkor most meg is ragadná az alkalmat, hogy elmondja, hogy tulajdonképpen ennek az egész projektnek az is a célja, hogy a buddhista tanításokat a hétköznapi életbe tudjuk ültetni, és nem csak ugye a személyes hétköznapi életünkre gondol, hanem mind az üzleti életbe, mind a kulturális, és mind pedig ugye az oktatásnak a működésébe is, hogy ezek átültethetőek legyenek, hiszen ilyen pozitív irányba vinni el, és ugye ezért van az, hogy a bodhisattva vállalkozók, az a kifejezés, az, ami ennek a könyvnek is a címe, hiszen ez egy olyan könyv, amiben olyan történetek találhatók, ahol remélhetőleg olyan bodhisattva vállalkozóknak az élettörténetét és működését tudhatjuk meg, akiknek nem a legfőbb célja az önös érdek és az önös érdekből való gyűjtés, hanem hogy figyelembe veszik ezt, hogy Buddha-természet, tehát hogy egy alapvető jó természettel rendelkezünk, és hogy fontos számukra az is, hogy a környezet hogy néz ki. Next time I'm here, I can talk about Buddha in business. Ez alkalommal lehetne, ez is a témánk, hogy a Buddha az üzleti életben. Do you say any dedication prayers in the tradition? If you do, we can say. Hogyha egy érdemfelajánlás. Is that your tradition? You may have it. Usually what we use is a Nagarjuna prayer, che vada e open sono mesi sono és legyen nem pakni tovább. So why don't you leave that? Érdemfelajánlás. Évadi Jeho Kön Sönam Yeshe Chok Chok Shing Sönam Yeshe Le Chok Le Tampa Kunyi Topar Shu. Thank you, Zoltan. Yes, we would like to thank you for your wonderful presentation tonight, and Zoltan for your interpretation. Bad interpretation. Very good interpretation. Szeretnénk megköszönni Karma Phunthsónak a vasti előadását, és Zoltánnak pedig a kiváló fordítását, és a jelenlévőknek pedig a figyelmet. And for those who attended this evening, this program, your participation and your engagement. We learned a lot about Dharma nature, the Buddha nature, and now it's time to nurture Buddha nature with fresh air, eating or sleeping. Sokat tanultunk a Buddha-természetről, és akkor most megragadhatjuk az alkalmat, hogy friss levegővel, vacsorával vagy alvással tápláljuk tovább. Köszönjük szépen az épületet. Thank you very much.